Vicai Látás és Hallás Központ audiológusa vagyok, Kákonyi Mónika. 2001 óta dolgozom a szakmában, és 2011 óta dolgozom a Vicai Látás és Hallás Központban. A hallásvizsgálat minden esetben az anamnézis felvételével kezdődik, és ebből egy nagyon jó tájékozódási pontot kapunk a vizsgált személy hallással kapcsolatos előéletéről. Úgy, mint hogy voltak-e fülbetegségei, dolgozott-e zajos helyen, illetve volt-e fülműtéte. Az anamnézist felvettük, akkor minden esetben a hallójárat megtekintésével folytatjuk, mert látnunk kell, hogy épp-e a dobhártya, illetve szabad-e a hallójárat. Ha ilyen jellegű problémát észlelünk, akkor minden esetben fülorgégész szakorvos kezelésére van szükség. Hogyha a hallójárat, illetve a dobhártya épp, akkor tudjuk elkezdeni magát a hallásvizsgálatot egy impedancia audiometria vizsgálattal, amivel a középfül állapotáról kapunk képet. Hogyha itt is mindent rendben találunk, akkor fogjuk tudni a vizsgált személyt a csendes kamrába beültetni és elkezdeni magát a hallásvizsgálatot. A hallásvizsgálat lényege, hogy 125 és 8000 Hz közötti hangokat hall a vizsgált személy, és neki vissza kell jelezni. A legkisebb intenzitású hangot keressük, és ez alapján születik egy hallásmérési eredmény, amit diagramon rögzítünk. Ezek a vizsgálatok már mutatják nekünk, hogy milyen mértékű, illetve milyen eredetű a halláscsökkenés. Ebben az esetben, amikor a diagnózis megszületik, akkor tudunk javaslatot tenni a további terápiára. Hogyha vezetéses halláscsökkenéssel állunk szemben, akkor mindenképpen fülorgégész szakorvos segít abban, hogy akár műtéti megoldással, akár gyógyszeres terápiával ezt a halláscsökkenést kezelni tudjuk. Ha tisztán hallóideg eredetű a halláscsökkenés, akkor pedig, ha közepes mértéket eléri ez a halláscsökkenés, akkor hallókészüléket javaslunk. Minden esetben 15 napos próbahordás követi a hallókészülék beállítást, a páciens elviszi, szokja, próbálja, és a tapasztalataival visszajön hozzánk. Ennek megfelelően többszöri finom beállításra van lehetőség, és amikor elégedett a hallókészülék hangzásával, akkor ezt természetesen a fülorgégész szakorvos receptre felírja számára, és innentől fogva egy gondozási folyamat részévé válik. Küszöbb audiometriai vizsgálatot egy beszédaudiometria követi, melynek során emelkedő intenzitással rövid egyszótagú szavakat hall a páciens a kabinban, melyeket, ha ért, vissza kell ismételnie. Ebből látjuk, hogy milyen hangintenzitásra van szükség, és ebben az esetben hány százalékos a beszédértése. Illetve van még egy másik vizsgálatunk, egy kellemetlenségi küszöb, amikor arra kérem az ügyfelet, hogy a túlságosan hangos hangot jelezze számomra, ami már kellemetlen. Tehát a hallókészüléknek sem szabad ennél az intenzitásnál hangosabbra erősödnie. Sok szeretettel várunk mindenkit a Vicai Látás és Hallás Központban az ingyenes hallásvizsgálatunkra.